Stretávame sa tu ako rómske ženy zo Slovenska a z Maďarska. Každá z nás prináša svoj príbeh, ale máme aj rovnakú potrebu byť vypočuté, zdieľať svoje skúsenosti a podporovať sa navzájom. Otvárame témy, o ktorých sa často mlčí. Takéto stretnutia nám dávajú silu a odvahu hovoriť nahlas o veciach, ktoré nás trápia. Učíme sa jedna od druhej, podporujeme sa spoločne, hľadáme riešenia. Budujeme vzťahy, ktoré presahujú hranice krajín, aj osobných skúseností, lebo vieme, že spolu dokážeme viac. Az Emma Egyesületben egy olyan társadalomért dolgozunk, ahol a nők elmondhatják saját történeteiket. Megoszthatják gyermekvállalással kapcsolatos tapasztalataikat, kihívásaikat és érzéseiket. Egy olyan országban, ahol kíváncsiak rájuk, és értőn meg is hallgatják őket. Alapvető célunk továbbá, hogy minden nő egyenlő eséllyel férjen hozzá olyan nőgyógyászati és szülészeti ellátáshoz, amely magas szakmai színvonalú, tiszteletteljes, biztonságos és garantálja a nők önrendelkezését. Munkánk során kiemelt figyelmet fordítunk a sérülékeny helyzetben lévő nőkre és lányokra. Mnoho z nás zažili, že lekári rozhodovali o nás bez našeho súhlasu. Na Slovensku sa stále stretávame so segregáciou v porodniciach, kde nás oddelujú od iných žien. Dávajú nás do rómskych izieb. Mnohé z nás boli nezákonne sterilizované a roky čakáme na spravedlivosť. A roma közösségi dúlaszolgálatban azért dolgozunk, hogy egyetlen nő sem maradjon egyedül a babája világra hozatalakor a kórházban. Attól tartaniuk, hogy az egészségügyi dolgozók megalázzák vagy bántják őket a szülőszobában. Nemali sme dostatok informácií a neboli sme poučené. Niekedy sme počuli nadávky kvôli tomu, že sme Rómky, alebo sme boli ponižované. Takéto správanie nie je to v poriadku. Preto je dôležité hovoriť o týchto skúsenostiach nahlas. Az emberi bánásmód legalább olyan fontos, mint a nélkülözhetetlen orvosi beavatkozások. Én közösségi dúlaként roma nőket kísérek a szülés során, mert látom, mennyire nagy szükségük van a lelki támogatásra. Je dôležité, aby sme my, rómske ženy, neboli ticho. Len tak môžeme dojsť k zmene. Naše hlasy majú silu a musia byť vypočuté. Len spoločne môžeme vytvoriť svet, kde budú práva všetkých žien rešpektované a kde sa bude každá žena cítiť bezpečne a dôstojne.